Sziasztok! Megnézzük ismét, hogy mit tartogat számunkra a következő 48 óra. Ismét két csoport van, az egyik az ametist csoport, a másik a... citrin. Kezdjük újra. Szóval az egyik a citrin csoport, a másik az ametiszt csoport, és a hozzátartozó két különböző kártya. Úgyhogy legyetek kedvesek, választatok, vagy meghallgathatjátok mind a kettőt. Fogjunk is hozzá. És miközben elpakolok, addig elmondom nektek, hogy nekem viszont az előző 48 órára szóló jóslat, vagy nem is tudom, tehát amit a kártyák mondtak, az nekem nagyon bejött. Méghozzá ugye az volt benne, hogy lesz egy érdekes beszélgetés, ami alapján így fel tudom szabadítani magamat egy olyan védekezésből, és egy fotó volt ez, az információ. Egy fénykép, egy tök egyszerű fénykép, semmi különleges nem volt rajta, azt számítva, hogy erről beugrott nekem egy másik fénykép, egy másik körülmény, és egy hozzátartozó érzés, és ezzel rájöttem, hogy mivel gátoltam magamat, és mivel blokkoltam magamat nagyon-nagyon hosszú ideje. Ezt csak azért mondtam el, hogy megmutassam példában, hogy a legkülönbözőbb dolgokon érkeznek ezek a benyomások, amikor azt mondom, hogy egy információ, tehát, és nagyon jó felszabadító érzés egyébként, hogy így végre átláttam, hogy az én gondolataim voltak a saját életem gátja, és nagyon sok negatív megtapasztalásomnak a kiinduló pontja. Úgyhogy akkor most lássuk, hogy a most következő 2 nap az mit tartogat a számunkra, főleg azok számára, akik ezt az első csoportot választották. Lássuk, mire számíthatunk a következő 48 órában. Mire számíthatunk a következő 48 órában? Kijött rá a fa, a férfi főszemély, a lóhere, az útkereszteződés és a gyűrű. Hát tulajdonképpen nagyon ki akarnám sarkosítani, vagy nagyon a kedvetekre szeretnék mondani, akkor azt is mondhatnám, hogy ezek a lapok azt jelentik, hogy lehetőségetek lesz dönteni arról, hogy elfogadjátok-e egy férfi ajánlatát, vagy nem. Ha elfogadjátok, akkor abból gyűrű lehetséges, ha nem fogadjátok el, akkor nem. Ez volt a puncsoló verzió, de igazából nem teljesen erről van itt szó, viszont azért van valami közelhez. Igaz, a szememet állandóan a lóhere vonzza, hogy valami szerencsés fordulat következhet be ebben a 48 órában, és egy döntéssel kapcsolatosan, tehát hasonló, mint amit elmondtam nektek, hogy ez a szerencsés fordulat, ez valamilyen módon megkönnyíti majd a döntést. És nem azt mondom, hogy könnyű lesz a döntés, mert nem, csak valamilyen módon megkönnyíti. Viszont ami lehetséges, itt a gyűrű jelen esetben nagyon az jön, hogy nem csak párkapcsolatra vonatkozik, hanem igazából egy munkával, hogyha több munkalehetőségetek van, vagy gondolkodtok azon, hogy váltani kellene, akkor lehetséges, hogy ezzel kapcsolatosan érkezik valami ebben a következő 48 órában, és majd rákérdezünk, hogy mi ez. Hogy ezzel kapcsolatosan jön valami olyan impulzus, ami megkönnyíti majd, hogy most menjek, vagy maradjak. Az egyiket válasszam, vagy a másikat, esetleg a harmadikat,
Minden esetre köze van ennek az egész döntésnek, ennek az egész dolognak köze van a stabilitásotokhoz, és azért mondom, hogy talán nem annyira a párkapcsolatra vonatkozik, mert az elején a fa van. És a fa az inkább a stabilitáshoz, a biztonsághoz, az anyagi síkhoz kapcsolódik, és a férfi főszemély jelenthet például egy férfi főnököt itt, jelenthet egy férfi családtagot, de az is lehet, hogy az ő részére érkezik valami olyan változás, ami ezt a stabilitást létrehozza. De rá is kérdezek, hogy milyen információt kapunk itt például a férfi főszemélyel kapcsolatban, hogy neki milyen szerepe van itt ebben a 48 órában. Milyen szerepe van neki itt ebben? Kijött a hűség és a ház. Ez valamilyen kitartó, tehát hogy ő kitart a ház mellett, az otthona mellett, a családja mellett, és ebben van neki szerepe, és akkor megkérdezem a lóherét, hogy most itt mit jelent itt a lóhere? A lóhere mit jelent? Milyen információt? A kert és a madarak jött ki rá, és ebből nekem olyan jön, minthogyha elkezdenének róla pletykálni, itt a férfira gondolok. Esetleg történt az életében valami pozitív dolog, vagy történni fog az életében egy pozitív dolog, és erről elkezdenek pletykálni. És ez valamilyen módon, ha ti férfiak vagytok, akkor ti lehettek ez a férfi főszemély. Ha nők vagytok, akkor esetleg az a személy lehet, aki számotokra kedves, vagy közel áll hozzátok, vagy a családotokban van, és elkezdenek róla pletykálni, és ez a pletyka hát elég erőteljes lehet így a környezet a részéről, és ennek következtében lehetséges, hogy eljut például ő ebbe a döntési helyzetbe itt az útkereszteződéssel, de rákérdezek, hogy mi ez az útkereszteződés, hogy mi ez itt. Mi ez itt? A Lilium és a könyv meg kell neki hozni ezt a döntést, tehát lehet, hogy halogatja már egy ideje, lehet, hogy ez egy vadonatúj dolog, de ez egy tisztázó, ha meghozza ezt a döntést, akkor letisztulnak a dolgai, letisztulnak a dolgok körülötte, és ha például a ti nők vagytok, és a kedveseteket a férfi, ugye őt érinti, akkor az mégiscsak rátok is hatással van, és azért halljátok ti, hogy tudjátok a hátteret is. Még egyet kérnék szépen információt a gyűrűre. Egér és kígyó. Talán ez a pletyka, illetve ami őt ebben a kitartó állapotban, ebben a helyzetben tartotta, vagy tartja, annak az eltűnésére utalnak. Eltűnik úgy, hogy például egyfajta felismerése keletkezik, rálátása a dolgokra másképp,
vagy mint mondom, így a pletykával kapcsolatosan hasonlóan az én fénykép, tehát semmi köze nem volt amire asszociáltam azzal kapcsolatosan, de egy ilyen közvetett dolog is okozhat nagy felszabadulást az életében, ami aztán rátok is hatással lehet. De persze nálatok is előfordulhat ez, tehát az, hogy most a férfi főszemély jött ki, az nem 100%-osan csak a férfit jelenti, az jelentheti jelen esetben azt, hogyha ti erősen ilyen domináns energiában vagytok, akkor jelenthet titeket is, akár, mert mondjuk már hosszú ideje egyedül éltek, és be vagytok rendezkedve egy egyedül létre, és mindent nekem kell intézni állapotra, abban az esetben nagyon könnyen dominánsá válik bennünk a férfi energiája, és akkor itt akkor már mindjárt oda is kapcsolódhatunk, hogy akár ez velünk is megtörténhet. És erre utalnak a lapok, hogy ha ilyen történik, akkor legyünk rá felkészülve, és ne firtassuk, hogy most akkor mi történt, mi ez a hirtelen változás, fogadjuk el, bármit hoz az élet, azt úgy fogadjuk el. Még akkor is, hogyha elsőre nem biztos, hogy ezt kérés nélkül elfogadtuk volna, de bízzunk az univerzumba, hogy ő pont azt hozza nekünk, amire nekünk szükségünk van, ha elhisszük, ha nem. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, megnéztétek, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok nektek, sziasztok! Jó, hát akkor megnézzük a 2-es csoport számára, mit mutatnak a következő 48 órára a lapok, mi az, amit mutatnak. Sziasztok, üdvözöllek benneteket, nézzük számotokra, mit mutatnak a lapok. Mi várható következő 48 órában. Nektek is elmondom, hogy nekem az előző időszakra vonatkozó előrejelzés az bejött, és olyan érdekes módon jött be, hogy egy fényképből asszociáltam, vagy emlékeztem egy másik fényképre, és abból jöttem rá valahogy ebből a kettőből, hogy mi gátolt engem az életem nagy részében, milyen tévedés volt, ami megakadályozta azt, hogy én úgy tudjam megölni a dolgokat, ahogyan az vannak, és ne az én saját gondolataim szerint. És ez nagyon érdekes felismerés volt számomra, ugyanakkor nagyon megkönnyebbültem tőle, olyan, mint hogyha egy nagy követ így kidobtam volna valahova a világegyetembe, hogy már ne is jöjjön vissza, és ez nagyon jó érzés. De akkor lássuk, hogy ide, nektek, miről szólnak a lapok a következő 2 napban. Szóval csak ennyi is elég ahhoz, hogy megváltozzon az életünk, és ezek a kártyák, ezek ilyesmire hívják fel a figyelmet, hogy minden apróságra figyeljünk, legyünk nyitottak mindenre, és próbáljunk meglátni benne azt, hogy ennek így kell történnie, mert a végítélettel zárunk. Uralkodó botok királynője Remete, érmékhetes és végítélet. Az 5 lapból 4, az nagy arkánum. Nagyon erős lapok, nagyon erőteljesek, nagyon arra hívják fel a figyelmet, hogy ez egy olyan időszak lehet, ez a 2 nap, ez egy olyan lehet a számunkra, hogy elképesztő, nagyon nagy erő, hiszen az uralkodóval kezdünk. Az uralkodóval, aki mindent is ural, aki
mindig tudja, mit kell tenni, aki minden helyzetben képes helytállni, a botok királynőjével megvan benne a lendület, a remetével a bölcsesség, és a türelem lapja az, ami azt mondja, hogy lehet, hogy még nem érkezett el a felszabadulás lapja, még türelmesnek kell lenni, de az is jönni fog hamarosan. És akkor most rákérdezek erre, hogy mit jelent itt az uralkodó, hogy megtudjunk-e erről, mert ez egy helyzetjel leírás pillanatnyilag megint, de hogy hogyan fog ez megnyilvánulni a 2 napon, erre kérek uralkodóra. Kardok apródja és botok 5-ös, és így a kardok apródjából botok 5-össel valami hasonlóra érzek én utalást, hogy azzal kapcsolatban, amivel saját belső küzdelmeink vannak, ott lehetséges egy felismerés, és egy felismerés jöhet ám egy ilyenből is, egy ilyen előrejelzés, vagy egy kártyaolvasásban, egy mondatból, ha kellően nyitottak vagyunk, és nem zárkózunk el az információk elől, és akkor még rákérdezek a botok királynőjére, mert ez még mindig csak köd. Botok királynőjére, Kelyhek lovagja és az érmék 4-ese, na, már közeledünk a dologhoz, mert ugye azt mondja, hogy a kardok apródjával, hogy ráébredhetünk egy olyan valóságra, vagy igazságra, egy olyan információra, nézőpontra, amivel kapcsolatosan nekünk problémáink vannak, és itt most azt gondolom, hogy a Kelyhek lovagja és az érmék 4-esével ez ehhez kapcsolódik, mint hogyha a második mondatrész következne, hogy és ez a belső vívódásunk az egy párkapcsolathoz való mérhetetlen ragaszkodásunk miatt van. És itt, nem tudom, olyan, mint hogyha így vonalakat látnék, hogy most akkor itt következik a remete, hogy ezzel küzdöttünk, hogy ragaszkodtunk ehhez a Kelyhek lovagjához, illetve a hozzá kapcsolódó elképzeléseinkhez, és akkor is ragaszkodtunk, amikor tudjuk, hogy ez számunkra nem jó, tudjuk, hogy ez nem reális, tudjuk, hogy ebből nekünk semmi jó nem származik, mégis kitartottunk és ragaszkodtunk. És a remetevel azt mondja a számomra most, hogy oké, akkor mérlegeljünk, legyünk okosak, legyünk bölcsek, és legyünk türelmesek is. Mert ez a felismerés, amit ezzel kapcsolatosan most megtapasztalunk, ez az uralkodó bölcsességével és a botok királynőjének a tüzével, ez meghozhat egy újfajta látásmódot, és most itt határozottan azt kaptam így a fejembe, hogy a tűzével, ami elégeti azokat a mintákat, a mintázatokat, ami ezt a ragaszkodásunkat okozta. Vagy ami miatt úgy érezzük, hogy nekünk itt emellett a Kelyhek lovagja mellett így ki kell tartanunk, ami miatt mindenképpen itt kell lenni. Lehetséges ez egy olyan érzés is például, hogy mi azt érezzük, hogy nagyon erős ez a kötelék. És lehet. És semmi nem mondja azt, hogy nem elég erős ez a kötelék. De. És akkor az uralkodó, ő gondolkodik. A kardok apródja, ő gondolat. És itt csak egyetlen egy
kehely van, a kelyhek apródja, vagy lovagja, aki viszont megbízhatatlan. És akkor én nekem most azt mondják ezek így, összességében a remetével, hogy legyél kellően okos ahhoz, hogy lehet, hogy érzelmileg ragaszkodsz ehhez a udvarló lovakhoz, és biztosan nagyon jó is, és nagyon szép is, de légy egy kicsit racionális, és gondold végig. Gondold végig az uralkodói szemszögből. Gondold végig, hogy te egy olyan trónuson ülsz, ami kiemel téged a hétköznapjaidból, ebben a viszonylatban, ebben a kontextusban, és nézd már rá, hogy ez hogy passzol a te életedbe. Hogy tudnád te beilleszteni a saját életedbe, hogyha ez a kelyhek lovagja egyszerűen jönne, és azt mondaná, hogy oké, itt vagyok, itt is maradok, de én így csinálnám, meg én így szoktam meg, és ha te alkalmazkodni akarsz hozzá, mert hát persze, hogy alkalmazkodni akarsz hozzá, akkor ezt hogyan tudod összepasszintani? Na és akkor ide jön a remete, hogy ezt kell összehozni, és ehhez kell elég okosnak és bölcsnek lenni, és felismerni azt, hogyha mondjuk arra az eredményre jutsz, hogy de hát ezt én sehogy nem tudom megcsinálni. És akkor mire vársz? És a végítélettel a végén rákérdezek arra is, hogy a végítéletre még milyen információ jön, milyen információt kapunk a végítélethez. Kijött hozzá a szeretők és a botok 6-os, és azt mondja, hogy hozd meg a döntésedet. Az szerint hozd meg a döntésedet, ami szerinted a racionális gondolkodást követően valóban garantálja számodra a sikert. És mondom, tehát itt lehet, hogy egy bevillanás lesz ez a kardok apródja, ami a felismerés hozza, lehet, hogy egy kommunikáció, vagy egy kommunikáció próbálkozás, de lehet, hogy egy posztban közzétett fénykép, bármi lehetséges ez az információ, lehet egy mondatfoszlány, lehet, mondtam, ez a kirakás, minden lehet információ, és ha ez alapján így végig gondolod bölcsen a dolgaidat, az életedet, akkor már tudsz hozni egy döntést, nem kell kapkodni, nyugodtan ráérhetsz, de ez biztosan felszabadulást hoz a számodra. Meghozhatja, hogyha te úgy döntesz, hogy te a sikert választod, de dönthetsz másképp is, tehát így ezzel nincsen baj, mindenki maga dönti el a dolgait, és viseli is a terheit. Úgyhogy nagyon köszönöm, hogyha itt voltál, megnézted. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, megosztod a videót, vagy megosztod a véleményedet velünk, bármelyikre van lehetőség. Köszönöm, hogyha keresel az ügyben, hogy munkálkodjunk együtt azon, hogy te hogyan tudsz előbbre lépni, vagy hogyan ismert fel ezeket a helyzeteket, mert azért ehhez is nagyon sok gyakorlás kell, amíg az ember kellően nyitott lesz arra, hogy be tudja fogadni legalább ezeket az impulzusokat, mert az sem megy egyik napról a másikra. Úgyhogy akár ebben is tudok segíteni, és minden jót kívánok mindannyiótoknak, sziasztok!